Köszöntöm nézőinket, Önök a Hévízi Televízió adását látják. Mai adásunkat is híradóval kezdjük, az alábbi témákkal találkozhatnak. Beszámoltak a 64. Zonta világkonferencia eseményéről Hévízen is, a találkozót ezúttal Japánban tartották meg. Az Oktoberfest hagyományát és annak történetét idézték fel a Bibó gimnáziumban. A diákok és tanáraik igyekeznek minél több ehhez hasonló tematikus napot szervezni a tanév során. Végezetül beszámolunk arról, hogy átadták a Zala megyei közgyűlés kitüntetéseit. Idén Zala megye díszpolgára dr. Márfi Gyula érsek lett, de térségünkből többen is elismerésben részesültek. Ezek mai híreink, ha tehetik, tartsanak velünk! A Hévízi Zonta Klub által támogatott fiatalok műsorával kezdődött el az Egyesület legutóbbi összejövetele. Ezúttal a Japán és a Zonta Szellemiség című előadásra várták az érdeklődőket a Szent András Reuma Kórház kultúrtermébe. Ebben az évben, júliusban tartották a Zonta Klubok 64. világkonferenciáját, melyet Japánban, Yokohamában rendeztek meg. Ezen az eseményen vett részt Sulákné Hontai Mária, a Veszprémi Zonta Klub elnöke. Két évente egyrészt az előző két év eredményeiről, tanulság levonásról szólt, másrészt a következő két év feladatáról, költségvetés megszavazásáról, illetve a Nemzetközi Board, tehát a Nemzetközi Zonta Szervezet vezetőinek megválasztásáról. A világtalálkozón 63 ország, összesen 2374 képviselője döntött a napirendi pontokról. Magyarországról 3, a budapesti, a szombathelyi és a Veszprémi Zonta Klub elnöke utazott el a keleti országba. A Hévízi Egyesület pénzügyi okokból nem vállalta az utat, ezért választotta képviselőt maguk helyett. Japán egy kissé messze van, és az úti költség, egyéb szállásköltség, egyebek elég sokba kerülnek, így el kellett határozni, hogy ki lesz az, aki a Hévízi Klubot is képviseli, mert a szavazati jogunkat azt nem adhatjuk fel. Tehát úgy a Veszprémi Klub elnökét kértük fel, hogy ő legyen az, aki bennünket is képvisel, és ő felvállalta, hogy a költségek nagyobb részét saját zsebéből vállalja. Az előadáson Sulákné Hontai Mária vetítéssel egybekötve számolt be a Japánban töltött két hét eseményeiről. Tájékoztatta klubtársait a konferenciák témáiról, a workshopokról és a döntéshozatal menetéről is. A programon szó esett a világszervezet jövőbeni terveiről is. Többek között a gyermekek és a hátrányos helyzetű családok segítése lesz a cél. Vidám hangulatban, zenével és tánccal indult a tanítás a Bibó István gimnázium 9. évfolyamos diákjainak. Ezúttal Oktoberfestet rendeztek az iskolában. A német hagyomány felevelenítését első alkalommal szervezték meg a tanárok a diákokkal közösen. Hagyománya van az iskolánkban annak, hogy a német ünnepeket, hagyományokat felelevenítjük. Tavaly a 9-ások, a mostani 9-ások nagyon sok projekten vettek részt. Az idén első alkalommal úgy gondoltuk, hogy itt tanév elején az Oktoberfest hagyományát elevenítjük fel, egy kicsit foglalkozunk a történetével, illetve német órán ehhez kapcsolódó témákat, kvíz feladatokat, memória feladatokat oldunk meg, ki a szintjének megfelelően. A pedagógus szerint a gyerekek szívesen vesznek részt ehhez hasonló programokon, mivel színesebbé teszik a hétköznapjaikat. Elekes Lívia hozzátette, ezek az alkalmak mindig emlékezetesek a fiatalok számára, hiszen a megvalósításban együtt kell dolgozniuk egymással. Ezt bizonyította a rendezvény megnyitóján a 9. A-osztályosok rövid előadása is. Ebben a diákok röviden összefoglalták az ünnep kialakulásának történetét, és ismertették annak lényeges tudnivalóit is. Ez a szervezés is abból állt, hogy utána néztünk az interneten Oktoberfestnek, kerestünk hagyományokat, népszokásokat, és ugye ez tavalyról visszamaradt hagyomány, mert tavaly is csináltunk sütivásárt, vagy valentinnapot, és innen maradt ez a jó kis dolog.
A tanulók a feldíszítésben is segédkeztek. Mint elmondták, az ünnepi asztalról nem hiányozhat az Oktoberfest egyik szimbóluma, a hagyományos bajorperet sem, de megtalálható volt a sört illusztráló almalé és az alkoholmentes maláta készítmény is. A nebulók ezen kívül készítettek a hagyományoknak megfelelő dekorációkat a folyosóra is. Igazából 2 hétig készültünk erre, hogy feldíszítsük az Oktoberfestet az iskolát, és csináltunk egy hatalmas koszorút, amit fellógattunk a plafonra, és bevontuk fehér és kék kreppapírral, és nagy pereceket akasztottunk rá, meg csináltunk girlandokat is. A megnyitó után folytatódott a közös tánc az intézmény udvarán. Akiknek nem volt kedvük mozogni, azok szívesen kóstolták a pereceket és az üdítőket is. A közgyűlés Zala megye díszpolgára kitüntető címet adományozott a zalai születésű dr. Márfi Gyula érsekatyának, több évtizedes, példaértékű, a keresztény és a nemzeti értékek iránt elkötelezett, értékteremtő főpásztori és közéleti tevékenysége elismeréseként. A Zala megye közigazgatásáért díjat dr. Tószegi Sándor főállatorvos vehette át. A lenti járás főállatorvosa 40 éve dolgozik az állategészségügyi igazgatás területén. A Zala megyei Szent Ráfael Kórház kardiológiai osztályán végzett magas színvonalú szakmai tevékenységért érdemelte ki a Zala megye egészségügyiért díjat dr. Takács István. A Hévízi Szent Lukács idősek otthona igazgatója Dallos Rita vehette át a Zala megye szociális gondoskodásáért díjat kimagasló és példaértékű munkájának elismeréséül. Tóth Sándorné vehette át a zalai pedagógus díjat a nevelés, oktatás és a tehetséggondozás területén kifejtett áldozatos munkájáért, példaértékű társadalmi kulturális szerepvállalásáért. Major Veronikának ítélték oda a Zala megye sportjáért díjat, a keszthelyi sportlövő a futócéllövészetben elért kiemelkedő eredményeiért, junior világbajnoki aranyérmeiért érdemelte ki a díjat. Szintén Zala megye sportjáért díjat adományozott a közgyűlés a megyeszékhelyen működő ZTK FM Vasteke klubnak. A közgyűlés Zala megye fejlesztéséért díjat adományozott Tar Lászlónak, a Nyugat-Balatoni Turisztikai Nonprofit Kft. Ügyvezetőjének, Zala megye turizmusának fejlesztésében végzett kimagasló tevékenysége elismeréséül. Szintén Zala megye fejlesztéséért díjjal ismerték el Musics Róbertet, az Imro Nonprofit Kft. Ügyvezetőjének, a megye gazdaságának, idegenforgalmának fejlesztéséért, a fenntartható fejlődés és a klímavédelem elősegítéséért ítélték oda az elismerést. A tavalyi évhez hasonlóan Vonyarcvashegyre került a Zala György díj. Az előző évi kitüntetett testvérét, Major Lajos Fafaragót ismerték el a magyar népi és katolikus hagyományokat megjelenítő alkotó munkásságáért. A közgyűlés Zala megye címere emlékplakettet adományozott Jóné Baranyai Tímeának, aki hivatástudattal, szakmai alapossággal, empátiával végzi munkáját a keszthelyi életfóvodában. Zalai civil társadalomért és nemzetiségekért díjat ítéltek oda Szűcs Imre plébánosnak, aki elfoglaltsága miatt később veszi át elismerését. Az évente elsedékes hagyományos rendezvényen dr. Kövér László, a Magyar Országgyűlés elnöke mondott beszédet. A házelnök hangsúlyozta, fontos, hogy egy közösség elismerje azokat, akik munkájukkal, kitartásukkal hozzájárultak a közösség fennmaradásához és épüléséhez. Zala megyében szerencsére rengeteg ilyen tiszteletre méltó és elismerésre méltó ember van, született vagy éppenséggel nem is született, de itt dolgozott, itt bontakoztatta ki azt a talentumot, amit a Jóistentől kapott, úgyhogy számomra ez megtiszteltetés volt, hogy a mai ünnepi közgyűlésen én is hozzájárulhatom ahhoz, hogy Márfi érsek urat méltóképpen köszöntessük, üdvözölhessük itt Zala megye tiszteletbeli polgáraként, díszpolgáraként, de hát a többi Zala megyei kötődésű, vagy éppen itt dolgozó kitüntetetről is nyugodtan név szerint meg lehetne emlékezni. Zala megye számára jelentős fejlesztéseket, beruházásokat vett számba beszédében a megyegyűlés elnöke. Dr. Pál Attila kiemelte, a gazdaság fejlődéséhez és a versenyképességhez infrastrukturálisan készen áll Zala megye. Az M76-os autópályának a megépítése az folyamatban van mintegy 170 milliárd forint értékben. Zalaegerszeget 2x2 sávon köti össze a Sármerléki repülőtérrel és az M7-es autópályát érinti. A másik autópálya fejlesztése a megyében az M70-esnek a 2x2 sávúvá válása, ahol a Budapest és Koper válik így teljes mértékben 2x2 sávon járhatóvá. És hát hazai
európai forrásból 40 milliárd forintnál többe kerül, és mindenki tudja már, hogy Zalaegerszegen, Zala megyében valósul meg a járműipari tesztpálya, ahol önvezető járműveket kísérleteznek és tesztelnek később, és az 5G telekommunikációs rendszer próbája is itt történik meg. Nem elfelejtendő, sőt örömteli hír, hogy elkészült a Zalaegerszeg-Rédics-Lendva vasútvonal megvalósíthatósági tanulmánya. Így gyakorlatilag a kormány előtt az a döntés, hogy a tervezések elkezdődhetnek. Az ünnepségen belül Attila színművész mondta el a zalai kötődésű Csordás János a Szülőföld lelke című versét. Csonka Boglárka, a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem növendéke pedig népdalokat adott elő, a Harangláb Népzenei Együttes pedig kalotaszegi dallamokat szólaltatott meg az ünnepi díszközgyűlésen. Szeptember 30-án vasárnap idősek napi ünnepségre várják a szépkorúakat Hévízen, a Városi Sportcsarnokban. A 16 órakor kezdődő rendezvényen Régi Mániáim címmel Kautsky Armand színművész és Udvarhelyi Boglárka énekművész műsorát tekintheti meg a közönség. Október 1-én hétfőn kezdődnek az Országos Könyvtári Napok egyhetes programjai Hévízen is. Hétfőn 10 órai kezdettel dr. Fűzfa Balázs irodalomtörténész tart rendhagyó irodalomórát, kedreggel pedig Sohonyai Edit ifjúsági író önismereti előadása várja az érdeklődőket. A hét további programjait megtalálják képújságunkban, honlapunkon és Facebook oldalunkon is. Október 2-án kedden a Zene Világnapja alkalmából az I. és Gyula Általános Iskola növendékei és tanárai adnak koncertet a Városháza dísztermében. A program 19 órakor kezdődik. Hé, hey, gyertek! Figyú, figyú, gyertek! Oké, láttam. Kint egy szörnyet tüzesen érkezett az égből. Olyan hangja volt, hogy... Távozz tőlem, és aztán bam! Így felrepített, én meg persze... Aztán megláttam a lényt, amiről úgy tudtam, hogy nem létezik, csak a mesében. Neked milyen picike lábad van? Úristen, ez egy apró láb! Ne, gyere vissza! Nem láttad? De, láttam. Nem. De igen? De, hogy? Láttam. Azt, ami nincsen. Vondd vissza ezt a mesét, és mondd el az igazat. Ez nem mese. Igazat mondok. Mi hiszünk neked. Bicsi? Üdvözlünk az ALP-ben. Azt jelenti, apró láb létezik, pupák! Bizonyítékokat gyűjtünk az apró láb létezésére. És íme, a tekercs, a titkos tudás feljegyzésére. Fantasztikus dolgokkal tölthetik meg. Bizonyíték? A semmire? Én láttam, amit láttam. És bebizonyítom. Várj! Már elment. Szent hósipka! És ott van! Be kell mutatkoznom! Szia! Én... Na hát, milyen kis jó pofa vagy? Apró láb? Valami kiesett belőled. Apró láb. Ősszel a mozikban. Magyarországot azért akarják elítélni, mert a magyar emberek úgy döntöttek, hogy a mi hazánk nem lesz bevándorló ország. Az Európai Parlament bevándorláspárti többsége el akar hallgattatni minket, mert kerítéssel védjük hazánkat és Európát. Ne engedjünk a zsarolásnak! Védjük meg Magyarországot! Készült Magyarország kormánya megbízásából. Nem tudtam, mit kezdek majd vele, ha lány lesz. Azt hittem, gyerek mellett esélytelen a diploma. Nézd csak, kisfiú.
Éreztem, hogy imádni fogják a hobbimat. Még hogy gyerekkel lehetetlen nyaralni. Azt mondták, már egyel sem fogok bírni, és most jönnek az ikrek. Szülőnek lenni, életre szóló kaland. Ne hagyd ki! Most következő magazin műsorunkban elsőként Sportok című rovatunkat láthatják, melyben ezúttal az ökölvívást mutatjuk be önöknek a hévízi sportkör szakosztályának közreműködésével. Végezetül a Zalai Krónika híreivel a megye közelmúltbeli fontosabb eseményeire tekintünk ki. További tartalmas időtöltést kívánok! A lehetetlen csupán egy nagy szó, amellyel a kis emberek dobálóznak, mert számukra könnyebb egy készen kapott világban élni, mint felfedezni magukban az erőt a változtatásra. A lehetetlen nem tény, hanem vélemény. A lehetetlen nem kinyilvánítás, hanem kihívás. A lehetetlen lehetőség, a lehetetlen múló pillanat, a lehetetlen nem létezik, mondta Muhammad Ali. Az ökölvívás őse már a Krisztus előtti 5. évezred második felében megjelent a mai Etiópia területén. Akkoriban a harcászati kiképzés szerves része volt a közelharc, amelynek során a puszta kezes védekező, hárító és visszatámadó mozdulatokat gyakorolták a katonák. A versenyszerű ökölvívással a Krisztus előtti 10. századtól a görögöknél találkozhatunk először. Ez a sportág gyorsan népszerű lett. A 23. olimpián Krisztus előtt 688-ban már a versenyszámok között szerepelt. Az első nemzeti bajnokságot 1880-ban rendezték, akkor még 4 kategóriában. Ezek voltak a pehelysúly, a könnyű súly, a középsúly és a nehéz súly. 1884-ben jött létre az 5., a harmadsúly, majd 1920-ban még 3, a légsúly, a váltósúly és a félnehéz súly adódott ezekhez. Így alakult ki a klasszikus 8 súlycsoport. Ez viszont csak a profiknál van így. Az amatőr sportolók esetében több kategóriában is ringre lehet szállni. Az ilyen típusú mérkőzésekre a hévízi sportkör segítségével is fel lehet készülni. Az ökölvívó szakosztály a Hévíz Gladiators 2012 tavaszától működik, jelenleg 36 fővel folytatják az edzéseket. Azt kell, hogy mondjam, egyre népszerűbb lesz, hiszen nemrég rendeztük meg az ifjúsági világbajnokságot Budapesten, és ha jól érzékelem, akkor kormányzati szempontból is egyre több támogatást kap az ökölvívás. Ez meg is látszik az eredményeken, hiszen azt mondhatni, hogy világszinten az 5.-6. helyen van jelenleg Magyarország az amatőr ökölvívást tekintve, és nyilvánvalóan az lenne a cél, hogy legalább egy dobogós szintre fel tudjunk jönni. Mik azok a felszerelések, amik mindenképpen szükségesek ehhez a sportághoz? Alapvetően egy edzőcipő és egy rövid nadrág és egy póló az alapfelszereltség. Nyilvánvalóan, hogyha az ember komolyabban foglalkozik vele, és mondjuk esetleg versenyzésre adja a fejét, akkor egy fogvédőre szüksége van, egy saját kesztyűre, higiéniai okokból mindenképpen szoktuk mondani, hogy szüksége van, egy úgynevezett kézbandázsra, amiben betekeri a kezét az illető, amikor beteszi a kesztyűbe. Gyakorlatilag ezek az alapfelszerelések. Ezért mondhatni azt, hogy az egyik legolcsóbb sport ebből a szempontból, hiszen egy teljes ökölvívó felszerelést pár ezer forintból, kis túlzással 10.000 forintból mondjuk össze lehet hozni. Akik ide járnak hozzánk edzésre, nekik minden feltétel biztosított, a fogvédőt leszámítva, hiszen az egy nagyon személyes tárgy, ugye, de ezt leszámítva minden eszközt tudunk biztosítani azoknak, akiknek esetleg nincs meg rá az anyagi fedezete, vagy éppen csak ismerkednek az ökölvívással, és még nem ruháztak be hosszabb távon. De azt lehet mondani, hogy aki egy-két alkalommal itt van nálunk, és megtapasztalja azt, hogy milyen itt mozogni, milyen együtt edzeni velünk, azok általában már a következő alkalommal hozzák a saját felszerelésüket. A hévízi ökölvívók nem ismeretlenek a Nyugat-Dunántúlon. A sportolók több kiváló eredménnyel is rendelkeznek. Többszörös országos első helyezésünk van, és volt egy nagyon tehetséges fiatal hölgy, aki egészen a válogatott kerettagságig vitte.
de vannak olyan versenyzők is a csapatunkban, jelenleg például Ifja Pintér Sándor, aki edzőként is kipróbálja majd magát a klubunkban, most végzi az ehhez szükséges képesítést. Ő például több nemzetközi versenyen is sikerrel szerepelt, és az edzőség mellett szerintem még nem tett le arról, hogy egy-egy kupán még megmérettesse magát. Röviden egy kicsit a szabályokról még kérdeznélek, mit érdemes tudni egy küzdelemnél, hogy néz ez ki? Nagyon fontos azt tudni, hogy küzdeni csak akkor küzdhet valaki, hogyha az alap védekezési és támadási technikákkal tisztában van. Tehát nálunk nincs meg az, és nagyon sok helyen az országban, hál' Istennek nem tapasztaltam azt, hogy valaki eljön ökölvívó edzésre, és akkor egy pár nap után már a ringbe találja magát, és akkor ott mehet a csípuhi, tehát nálunk nincs ilyen. Alapvetően, amíg nem sajátította el valaki ezeket az alaptechnikákat, ez nagyjából egy 3 hónapos időszak, addig nem mehet éles küzdelembe a ringbe, de amikor ez megtörtént, ekkor természetesen az ökölvívás szabályainak megfelelően folyik a küzdelem, ami 3x3 percet jelent a felnőtt és a junior ifi korosztályban, lejjebb ugye 2x1,5 és 2x2 perc, hölgyeknél és a korosztályokban az ugye az eltérő, de alapvetően 3 menet van. A testnek az előső felülete támadható, ugye tarkóra nem ütünk, vesére nem ütünk, a kesztyűnek az előső felületével történik az ütés, ezek a tiszta találatok, tehát ilyen kalapács jellegű ütések nincsenek, és a különböző kombinációk és a különböző ütések, amiket itt elsajátítunk, és az erre válaszul fellépő védekezések, ezeknek az ütközése, az ütközete történik gyakorlatilag egy boxmérkőzésen, illetve annak a taktikának a megvalósítása, amit az edző és a versenyzője megvalósít és kitalál, ennek a kivitelezése történik meg a ringbe, ami taktikailag is sokszor egy nagyon-nagyon izgalmas és érdekes összecsapás. A tréningezés több részből áll. Természetesen a megfelelő bemelegítés ennél a sportágnál sem maradhat el, amit egy előre meghatározott edzésterv követ. Megvan, hogy erőálló képességre edzünk, megvan, hogy tömeget növelünk, megvan, hogy gyorsaságot fejlesztünk, megvan, hogy általános erőlétet csinálunk, és megvan, hogy éppen milyen versenyre, melyik éppen elmaradott technikánkat, fizikai részletünket, vagy bármiféle fajta olyan dolgot erősítünk, vagy fejlesztünk technikailag, amiben elmaradásunk van. Ki az, aki egyáltalán alkalmas erre, bárki jelentkezhet, vagy valami feltétele azért van? Hát hivatalosan én azt mondom, hogy bárki megpróbálkozhat vele, aki kevésbé tehetséges, az megmarad hobbistának, a tehetségesek azok pedig nagy valószínűséggel profi sportolók lesznek, vagy magyar bajnokok. Nálunk is van több magyar bajnokunk, diákolimpiai győztesünk, jó edzőink, tehát összességében aki bátor és tehetséges, az szerintem garantáltan dobogóra kerül és eredményeket ér el. Aki bátor, de kevésbé tehetségesek, azoknak pedig vagy adunk egy jó alakot, egy jó közérzetet, egy jó csapatot, tehát szóval próbálunk mindenkinek az igényeinek megfelelni. Szerintem sokakat érdekelne az, hogy ez mennyire fáj. Tehát nyilván egy edzésen talán akkora erőnlétet nem fejtenek ki, vagy tévedek? Most nem tudom, mit értesz attól, hogy mennyire fáj. Igen, lehet izomláz, az fájhat, néha szokott, van, aki megszokja, van, aki nem, és ez lehet elrettentő példa. Hát ha valakit eltámog természetesen, akkor az is szintén tud fájni, de összességében egyhez hozzá lehet szokni. E 2 sose úgy kezdjük meg, aki ide bejön, hogy hát most akkor megverjük a másikat, vagy esetlegesen kiütöm a fogát, stb. Hanem szépen lassan felépített edzések vannak, először a gyerekek. Tehát megfelelő erőléti szintre hozzuk, megfelelő gyorságuk lesz, megfelelő lazasságuk, tanítjuk nekik az alaptechnikákat, alaptechnikák után árnyékolnak, árnyékolás után pontkesztyűznek, utána zsákolnak, egymásra gyakorolják a technikákat, érintőleges küzdelmet gyakorolnak, árnyékboxot gyakorolnak, és majd szépen idővel, amikor már úgy látjuk, hogy érdemes őket odaengedni, küzdeni, vagy már merjük odaengedni őket küzdeni, akkor összeresszük őket, de természetesen van hasvédő, van herevédőnk, van mellvédőnk, van fejvédőnk, alaptartozik a fogvédő, akkor 16-18 unciás kesztyűbe boxoltatjuk őket, akkor ugye sokkal puhább a becsapódás, nem lehet fel akkorát ütni, nem pedig versenykesztyűben, ami 10-12 unciás, és azokkal már egész nagyot lehet. Igen, tehát úgy gondoltam volna, hogy tehát nem imitált az ütés. Nem. Hát most árnyékküzdelemben imitált az ütés, imitált a technika, viszont amikor egy komoly edzőmérkőzés van, vagy komoly versenyfelkészülés, vagy esetleg elmegyünk egy valódi versenyre,
hát úgy sajnálatos módon benne van a pakliban, hogy valakit kiütnek, elviszi a mentő, vagy akármi, de gyakorlatilag ezek nagyon ritkán szoktak bekövetkezni, mert azért mi is, meg mások is felkészítik ugye a sportolóikat, hogy ennek a valószínűsége elég kicsi. Én azt mondom, hogy inkább technikai fölénnyel szoktak a pontozással, technikai fölénnyel vagy feladással a meccsek véget érni. Tehát nagyon kis százalékuk ér véget a meccseknek kiütéssel, vagy komolyabb sérüléssel. Az edzéseken különböző korosztályú sportolók vesznek részt. A legidősebb versenyző 58 éves, de már a 9 évesek körében is nagyon népszerű a sportág. Arányi Bence 3 éve kezdett el boxolni. Azóta szinte egy tréninget sem hagyott ki. Kellett egy sport, amivel meg tudom védeni magam, hogyha ellenem mondjuk így utcai esetben jönnek, vagy a suliba ilyesmi esetekben. Meg kellett egy sport, ami fizikailag erőnléti szintet ad nekem. Volt esetleg már szükséged arra, hogy megvéd magad? Ugye említetted azt, hogy fontosnak tartod, hogy meg tud magad védeni. Kellett már? Mert volt olyan, hogy a suliban mindig lenyomtak, mert elsőben, másodikban gyengének láttak engem, és egy idő után már betelt a pohár aztán. Szabad egyébként a boxot használni? Tehát kezdeményezhetsz, vagy megvédeni magadat? Szerintem az nem ér, hogyha valaki ellen csak úgy felülkerekedés gyanánt használni egy olyan küzdősportot, amit már sok éve üzöl, és te jó vagy benne, és tudod, hogy ellenfeled nem a legjobb a védek, vagy a saját magának a megvédés érdekében, de hogyha téged támadnak, akkor szerintem az fontos, hogy ne erősítse meg a tudatban azt a legyőzésed, hogy te igenis gyenge vagy, és rajtad felül lehet kerekedni. Ajánlod a társaidnak, és hogy esetleg próbálják ki? Én szerintem a korombelieknek biztosan tudom ajánlani. Erőnlétileg nagyon oda teszi az embert egy kis idő után. Szerintem nagyon jó sport. Az ökölvívást több okból is ajánlják a sportolók. Természetesen elsősorban a fizikai erőnlétet erősíti, de más indokok miatt is érdemes elkezdeni. Jó példa erre Horváth Tibor esete, aki idén januárban döntötte el, hogy kipróbálja ezt a sportot. Egészségügyi problémák miatt, tehát szeretem volna egy kicsit fogyni, és hallottam, hogy ez ilyen tömegsportszerűen lehet részt venni itt Hévízen, és akkor eljöttem, megnéztem, és nagyon jó. Tehát bevált? Eddig úgy tűnik, hogy bevált. Még bírom. Mi tetszik benne a legjobban? Hát maga a közösség, meg úgy, hogy az emberek előjönnek a régi dolgok, tehát a kondíció kezd visszaállni, mert évek óta nem sportoltam semmit, és az első hetek nehezek voltak, de most már egész jó. Mennyire kemény az edzés? Hát, aki először jön ide, akkor úgy érzi, hogy lehet, hogy jövő héten nem jön, de amikor a harmadik hete jár az ember, akkor már bírja. De hát én azt mondom, elég kemény, igen. Mennyi időt töltetek az edzéssel, mondjuk egy alkalommal? Hát másfél óra. Heti háromszor, aki keményebb, én csak kétszer járok. Mindig megvan az aktuális pár, vagy az edző segít abban, hogy kivel lehet gyakorolni? Hát ez változó azért. Én a kisebb párokat kedvelem, amatőr szinten. Hát, de egy nagy társ, közösség az egész, tehát. Tehát igazából akkor mondhatjuk azt, hogy a társaság miatt is jó ide járni? Igen, igen, meg ha egyedül próbálnék otthon edzeni, az nem vált be, így az ember kénytelen, a többiekkel van. Úgyhogy csinálom. Az ökölvívás bár eleinte csak a férfiak sportja volt, ma már egyre gyakrabban láthatunk nőket is a ringben. Igazából én soha nem voltam olyan lányos típus, és igazából lehet, hogy ez nem válasz, de én nekem ez tetszett meg. Nem tudom miért, igazából tényleg az életemben soha nem került szó boxról, és nem tudom, úgy igazából, hogyha kíváncsiak rá, akkor úgy került a box az életembe, hogy egy iskolai program alkalmából ellátogattunk ide a box, Hévízi Box Teamhez, és hát megtetszett. És aztán következő edzésem már voltam is. Igen. Egyetlen egyet még engedj meg, eredményeidről kérdezhetlek? Még nincs eredményem, de októberben megyek országosra, és izgulok.
hogy mi lesz. Ez lesz az első meccsem. Az ökölvívás tehát az előítéletekkel ellentétben nem az agresszivitásról szól. Ha bárki késztetést érez ahhoz, hogy kipróbálja, ellátogathat a hévízi boxolók edzéseire minden hétfőn, szerdán és pénteken. A tartalomból. Ünnepi megyegyűlés Zala megye napján. Az agráriumról a megyei közgyűlés soros ülésén. Kulturális örökség páka értékei. Csodát ígérő termékekről az idősügyi tanácsban. Köszöntöm kedves nézőinket! Kövér László az országgyűlés elnöke volt a díszvendége a megyei önkormányzat ünnepi ülésének. A rendezvényen átadták a megyei közgyűlés által alapított elismeréseket, köztük a Zala megye díszpolgára kitüntető címet, és összegezték az elmúlt időszak eredményeit. Gombáért bolyongó néni kékföldje. Örömteli az a fejlődés, ami a megyében az utóbbi években elindult. Emelte ki köszöntőjében dr. Pál Attila, a megyei közgyűlés elnöke majd hozzátette. A most zajló ipari forradalom előnyeit nem csak a nagyvárosokban élők fogják megtapasztalni a jövőben. Olyan beruházásokat is meg kell valósítani, hogy azok a polgárok, akik nem a megye nagyvárosaiban, hanem a hagyományos zalai életformát életben tartva, a környékbeli falvakban laknak, nekik is legyen olyan iskolájuk és munkalehetőségük, amelyek hasonló életszínvonalat és életminőséget biztosít, mert a felemelkedés két útja, a munka és a tanulás. Településeink számára a megyei jogú városokon kívül több mint 23 milliárd forint állt rendelkezésre iskolák, óvodák, háziorvosi rendelők, kerékpárutak építésére, valamint a Balaton fejlesztésére jutó 300 milliárd forint egy részéből a zalai partszakasz is megújul. A Mura program keretében Nagykanizsa és környékén komplex gazdasági és turisztikai elképzelés valósul meg. Régóta várt jó hír, hogy az épülő autópályák és az autóutak mellett, amelyeknek el kell érni az ország határát és valamennyi megyei jogú várost, a magyar kormány egészen friss augusztusi végi döntése értelmében a Modern Városok program mellett induló Modern Települések program támogatásával közel 150 milliárd forintot tervez útfelújításokra. Ez a forrás kifejezetten a kis településeket, az országos vérkeringésbe bekapcsoló, a korábban elhanyagolt úthálózat rendbetételére, valamint a rossz állapotú falusi utak felújítására szolgál. Az európai társadalmakon belül nap... Kövér László az országgyűlés elnöke a megye történelmünkben és keresztény kultúránkban betöltött szerepéről szólt, s kiemelte, napjainkban a külső támadások keresztüzében kell megvédeni nemzeti és vallási értékeinket. A minap 2018. szeptember 11-én ismét egyértelmű bizonyítékát láthattuk annak, hogy az európai erkölcsi többség politikai kisebbségben van az Európai Parlamentben, ahol az európai embereket eláruló politikusok eljárási csalással létrehozott kétharmados többséggel megbélyegezték Magyarországot azért, mert nem akarjuk megnyitni határainkat a törvénytelen bevándoroltatás előtt, mert védeni akarjuk hazánkat és Európát egyaránt. Tették mindezt azzal a Magyarországgal, mely egy másik szeptember 11-i napon, 1989-ben megnyitotta a határait a német emberek előtt, hogy azok megtehessék az első lépéseket Németország és azáltal Európa újraegyesítése felé. Európa jövője azon múlik, hogy az európai társadalmakon belül fennmaradnak-e a keresztény értékrendben és életmódban gyökerező erkölcsi többség közösségei, és ezen közösségek képesek lesznek-e ismét politikai többséget szerezni országai irányításában, és ezáltal Európa visszahódításában. Mindezek megőrzéséhez hit, elszántság, önbizalom, önzetlen áldozatos munka és teljesítmény szükséges. Olyan teljesítményekre van és lesz szükség, mint amilyenek előtt a mai ülésünkön is tisztelekedünk. Az ünnepségen több a közgyűlés által adományozott díjat is átadtak.
Zala megye díszpolgára kitüntető címben dr. Márfi Gyula veszprémi érsek részesült főpásztori és közéleti tevékenysége elismeréseként. Zala megye közigazgatásáért díjat vehetett át a Lenti járás főállatorvosa dr. Tószegi Sándor. Zala megye egészségügyéért díjjal ismerték el dr. Takács István főorvosnak, a Zala megyei Szent Rafael kórház kardiológusának munkáját. A Zala megye szociális gondoskodásáért díjat Dallos Rita, a Hévízi Szent Lukács idősek otthona igazgatója érdemelte ki. Zalai pedagógus díjat adományozott a közgyűlés Tóth Sándornénak, a Lenti Lámfalusi Szakképző Iskola intézményvezető helyettesének. A Zala megye sportjáért díjat a Keszthelyi Befag LK versenyzője, Major Veronika vehette át. Ugyancsak az Zala megye sportjáért díjban részesült az Zalaegerszegi ZTK FM Vasteke Klub. Zala megye fejlesztéséért díjat kapott Tar László, a Nyugat-Balatoni Turisztikai Nonprofit Kft. Ügyvezetője. Zala megye fejlesztéséért díjat adományoztak Musics Róbertnek, az Imró Nonprofit Kft. Ügyvezetőjének. A közgyűlés a Zala György díjat a Vonyarcvassegyi Major Lajos község gazdának ítélte oda. Zala megye címere emlékplakettel ismerték el a Keszthelyi Életfa óvoda pedagógusának, Jóné Baranyai Tímeának a munkáját. A kitüntetettek nevében az alai Pördeföldéről származó dr. Márfi Gyula veszprémi érsek mondott köszönetet, aki zalai kötődéséről beszélt. És hát valahányszor átlépem a megye határát, szoktam is mondani a sofőrömnek, Attilának, hogy Attila, hazaértünk. Akkor mindig az embernek megdobban a szíve, és valóban úgy érzek, ahogy annak idején Radnóti megírta, nem tudhatom, hogy másnak-e tájék mit jelent, nekem szülőhazám. Az ünnepséget a Harangláb együttes népzenei összeállítása zárta. Megtartotta soros ülését az Zala megyei közgyűlés. A testület tagjai határoztak arról, hogy támogatják Lendvának az Európa Kulturális Fővárosa címért benyújtott pályázatát, tájékozódtak a vidékfejlesztési program megyei megvalósításáról, valamint módosították az önkormányzat 2018. évi költségvetését is. A testület legutóbbi ülése óta megtörtént azoknak a pályázatoknak az elbírálása is, melyeket a megyei önkormányzat kezelésében álló pécsi kollégiumi férőhelyekre nyújtottak be az alai hallgatók. 50 férőhelye van az Zalai megyei önkormányzatnak, és ezzel próbálunk a zalai családoknak segíteni, hogy az itt tanuló vagy a Pécset tanuló gyermekeknek megfelelő színvonalú kollégiumi elhelyezést biztosítsunk. 55 jelenkező érkezett be hozzánk, de egyeztetve a megyei jugovárosokkal az 50 férőhelyet maximálisan ki tudtuk használni, és az 5 diák pedig a megyei jugovárosok keretén belül tudta igénybe venni a szállást. Beszámolót hallgattak meg a képviselők az Zala megyei kormányhivatal agrár- és vidékfejlesztés támogató főosztályának működéséről is. Ez a szervezeti egység 2017. január 1-én jött létre, majd ezt követte az úgynevezett megyésítési folyamat. A főosztály Zalában egyebek mellett a területi alapú támogatásokra benyújtott kérelmek feldolgozását és a felhasználás ellenőrzését végzi. Ez a legnagyobb volumen a megyében is. Tulajdonképpen ez körülbelül 4500 gazdálkodót érint 140 ezer hektár területen, illetve a kifizetett támogatási összeg is a legmagasabb, évi szinten mindegy 12 milliárd forint. Ezen kívül a vidékfejlesztési támogatások is igen jelentős szerepet játszanak. Ezek tulajdonképpen a mezőgazdasági termelésnek az infrastruktúráját, illetve a helyi gazdálkodóknak a piacra jutását, illetve a termék fejlesztését segíti elő. Zala megye számára a mezőgazdaság egy rendkívül fontos ágazat, és azt látjuk, hogy az ellenőrzés területén, a támogatások, kifizetések területén jó kezekben van. A testület egyhangulag elfogadta a beszámolót, és azt az előterjesztést is, mely a megyei önkormányzat támogatásáról biztosítja az Európa Kulturális Fővárosa címre pályázó szlovéniai Lendvát. A magyar önkormányzat, mint tudjuk, elkötelezett a határon túli magyarok támogatásával, és emellett a határon túlélő nem csak magyarok, hanem szlovénok, vagy legyenek osztrákok, vagy horvátok. Rendkívül jó szomszédi kapcsolatot ápolunk, és azt kell mondani, hogy ez a kérés úgy érkezett hozzánk, hogy nyitott ajtókra talált. Mi szívesen támogatjuk Lendvának a pályázatát,
kifejezetten azt kell mondani, hogy a térségnek és a megyének is ebből csak profitálni lehet. A kulturális örökségek napjain országszerte különleges rendezvényekkel várták a látogatókat a múzeumok, kiállítóhelyek. Megyénkben a Keszthelyi Balatoni Múzeum és a Festetics kastély mellett Páka is kínált programot, itt egyebek mellett a falu Einsteinjeként emlegetett Öveges professzor emlékházát tekinthették meg az érdeklődők. Az épületben több évtizede készült tévéfelvétel idézi fel a professzor alakját, egyéniségét, de emellett más érdekességeket is tartogat a 2010-ben felújított lakóház interaktív tárlata. Hogyha eljönnek a professzor úr házába, akkor az ő mindennapi tárgyait tekinthetik meg a látogatók, valamint a kiállítások anyagait, fotósorozatot az ő életútjáról, valamint több televíziót, korabelit is, hiszen az előadásaival lett nagyon-nagyon népszerű. Kedves gyerekek, találkoztatok már elektromos szikrát adó székkel, pedig gyakori irodákba látható, talán még az iskola irodájába is. A külön szobában van arra lehetőség, hogy több kísérletet kipróbáljunk. A legnépszerűbb ezek között a plazmagömb, amit csodagömbnek nevezünk. Ezen kívül van a kettős kúp, ami az emelkedőn ugye felfelé gurul, valamint a csiringelő modell. Az emlékház szomszédságában egy kis magaslaton áll a falu temploma, melyet már a 12. században említ egy oklevél. Az 1700-as években Ignác Cimbál kap megbízást arra, hogy a szentély és a szent sír freskóit elkészítse. A templomot 1720-as években újjáépítették, és 1741-ben építették hozzá a tornyot is, amelyben két harang lakik azóta is. Az oltárkép és az északi oldalon lévő két szent, Szent István és Szent László. 1953-ban volt egy nagyobb belső felújítás, akkor festették a három mennyezeti freskót. Nagyon szép barokk oltár, a szűzanya oltár, ami most felújítás alatt van, illetve a Szent József oltár, amit érdemes megnézni. A szószék is az 1700-as évek közepéből való, illetve az orgona, az egy kicsit későbbi, az a 19. század utolsó harmadában készült. Jelenleg most üzemen kívül van, felújításra szorul. A templom és az Öveges emlékház értékeit előzetes bejelentkezés után vezetéssel is megtekinthetik a látogatók. Megtartotta soron következő ülését az Zala-megyei Idősügyi Tanács. A testület meghallgatta dr. Molnár Sándornak, a Zala-megyei Kormányhivatal műszaki engedélyezési és fogyasztóvédelmi főosztály főosztályvezető helyettesének tájékoztatóját az elektronikus kereskedelem aktuális kérdéseiről. Mint elhangzott, a termékbemutatókat korlátozó jogszabályi változások után az internetes csalások jelentik a legnagyobb veszélyt az idősebb korosztály számára. A csodát ígérő termékeket árusító webáruházak mellett az ismeretlen és megismerhetetlen vállalkozások érdemelnek figyelmet, így ha nem találunk magyarországi címet, fontoljuk meg, hogy érdemes-e az adott helyről vásárolni. Az idősügyi tanács megvitatta az Idősbarát Önkormányzat címre beérkezett pályázatokat is. Zalaegerszeg, Nagykanizsa, Lenti, Balatongyörök és Rédics önkormányzata küldte be pályázatát, melyből a tanács két települést ajánlott a megyei közgyűlés elnökének figyelmébe, aki a végső döntést meghozza. Ezek a felvételek pedig már Zalaegerszegen a Senior Akadémia új szemeszterének megnyitóján készültek, ahova a megyeszékhelyről, illetve a környező településekről érkeztek a hallgatók. Ez a program az egyik előfutára azoknak a rendezvényeknek, melyeket októberben, az idősek hónapjában szerveznek meg a szépkorúak számára. A szervezetekben, a településeken, a városokban nagyon sok helyen megünneplik az idősek napját, és nagyon sok olyan település is van, ahol nem csak egy napon tisztelik meg az időseket, hanem hosszabb rendezvény sorozattal készülnek erre a hónapra. Természetesen a kisebb településeken kicsit szűkebbek a lehetőségek, de a megyei városokban, Nagykanizsán, Zalaegerszegen komplex programokkal készül az önkormányzat és az idősügyi szervezetek az idősek hónapjára. Ami külön örvendetes, hogy nem csak kulturális műsorok
színesítik ezeket a napokat, hanem szűrővizsgálatok, felvilágosító előadások, az időseket aktivizáló mozgásos programok is megrendezésre kerülnek, és ami talán még fontosabb, hogy lehetőség van arra, hogy a generációk többször és többféleképpen találkozzanak egymással. Kedves nézőink, ezzel mai összeállításunk végéhez értünk. Műsorainkat megtalálják a legnagyobb közösségi videó megosztón is, a Zalai Krónikát keresve. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Köszöntöm nézőinket, Önök a Hévízi Televízió adását látják. Mai adásunkat is híradóval kezdjük, az alábbi témákkal találkozhatnak. Beszámoltak a 64. Zonta világkonferencia eseményéről Hévízen is, a találkozót ezúttal Japánban tartották meg. Az Oktoberfest hagyományát és annak történetét idézték fel a Bibó gimnáziumban. A diákok és tanáraik igyekeznek minél több ehhez hasonló tematikus napot szervezni a tanév során. Végezetül beszámolunk arról, hogy átadták a Zala megyei közgyűlés kitüntetéseit. Idén Zala megye díszpolgára dr. Márfi Gyula érsek lett, de térségünkből többen is elismerésben részesültek. Ezek mai híreink, ha tehetik, tartsanak velünk! A Hévízi Zonta Klub által támogatott fiatalok műsorával kezdődött el az Egyesület legutóbbi összejövetele. Ezúttal a Japán és a Zonta Szellemiség című előadásra várták az érdeklődőket a Szent András Reuma Kórház kultúrtermébe. Ebben az évben, júliusban tartották a Zonta Klubok 64. világkonferenciáját, melyet Japánban, Yokohamában rendeztek meg. Ezen az eseményen vett részt Sulákné Hontai Mária, a Veszprémi Zonta Klub elnöke. Két évente egyrészt az előző két év eredményeiről, tanulság levonásról szólt, másrészt a következő két év feladatáról, költségvetés megszavazásáról, illetve a Nemzetközi Board, tehát a Nemzetközi Zonta Szervezet vezetőinek megválasztásáról. A világ találkozón 63 ország, összesen 2374 képviselője döntött a napirendi pontokról. Magyarországról 3, a budapesti, a szombathelyi és a Veszprémi Zonta Klub elnöke utazott el a keleti országba. A Hévízi Egyesület pénzügyi okokból nem vállalta az utat, ezért választotta képviselőt maguk helyett. Japán egy kissé messze van, és az úti költség, egyéb szállásköltség, egyebek elég sokba kerülnek, így el kellett határozni, hogy ki lesz az, aki a Hévízi klubot is képviseli, mert a szavazati jogunkat azt nem adhatjuk fel, tehát úgy a Veszprémi klub elnökét kértük fel, hogy ő legyen az, aki bennünket is képvisel, és ő felvállalta, hogy a költségek nagyobb részét saját zsebéből vállalja. Az előadáson Sulákné Hontai Mária vetítéssel egybekötve számolt be a Japánban töltött két hét eseményeiről. Tájékoztatta klubtársait a konferenciák témáiról, a workshopokról és a döntéshozatal menetéről is. A programon szó esett a világszervezet jövőbeni terveiről is. Többek között a gyermekek és a hátrányos helyzetű családok segítése lesz a cél. Vidám hangulatban, zenével és tánccal indult a tanítás a Bibó István gimnázium 9. évfolyamos diákjainak. Ezúttal Oktoberfestet rendeztek az iskolában. A német hagyomány felevelenítését első alkalommal szervezték meg a tanárok a diákokkal közösen. Hagyománya van az iskolánkban annak, hogy a német ünnepeket, hagyományokat felelevenítjük. Tavaly a 9-ások, a mostani 9-ások nagyon sok projekten vettek részt. Az idén első alkalommal úgy gondoltuk, hogy itt tanév elején az Oktoberfest hagyományát elevenítjük fel, egy kicsit foglalkozunk a történetével, illetve német órán ehhez kapcsolódó témákat, kvíz feladatokat, memória feladatokat oldunk meg, ki a szintjének megfelelően.
A pedagógus szerint a gyerekek szívesen vesznek részt ehhez hasonló programokon, mivel színesebbé teszik a hétköznapjaikat. Elekes Lívia hozzátette, ezek az alkalmak mindig emlékezetesek a fiatalok számára, hiszen a megvalósításban együtt kell dolgozniuk egymással. Ezt bizonyította a rendezvény megnyitóján a 9. A-osztályosok rövid előadása is. Ebben a diákok röviden összefoglalták az ünnep kialakulásának történetét, és ismertették annak lényeges tudnivalóit is. Ez a szervezés is abból állt, hogy utána néztünk az interneten Oktoberfestnek, kerestünk hagyományokat, népszokásokat, és ugye ez tavalyról visszamaradt hagyomány, mert tavaly is csináltunk sütivásárt, vagy Valentinnapot, és innen maradt ez a jó kis dolog. A tanulók a feldíszítésben is segédkeztek. Mint elmondták, az ünnepi asztalról nem hiányozhat az Oktoberfest egyik szimbóluma, a hagyományos bajorperet sem, de megtalálható volt a sört illusztráló almalé és az alkoholmentes maláta készítmény is. A nebulók ezen kívül készítettek a hagyományoknak megfelelő dekorációkat a folyosóra is. Igazából 2 hétig készültünk erre, hogy feldíszítsük az Oktoberfestet az iskolát, és csináltunk egy hatalmas koszorút, amit fellógattunk a plafonra, és bevontuk fehér és kék reppapírral, és nagy pereceket akasztottunk rá, meg csináltunk girlandokat is. A megnyitó után folytatódott a közös tánc az intézmény udvarán. Akiknek nem volt kedvük mozogni, azok szívesen kóstolták a pereceket és az üdítőket is. A közgyűlés Zala megye díszpolgára kitüntető címet adományozott a zalai születésű dr. Márfi Gyula érsekatyának, több évtizedes, példaértékű, a keresztény és a nemzeti értékek iránt elkötelezett, értékteremtő főpásztori és közéleti tevékenysége elismeréseként. A Zala megye közigazgatásáért díjat dr. Tószegi Sándor főállatorvos vehette át. A lenti járás főállatorvosa 40 éve dolgozik az állategészségügyi igazgatás területén. A Zala megyei Szent Ráfael Kórház kardiológiai osztályán végzett magas színvonalú szakmai tevékenységért érdemelte ki a Zala megye egészségügyiért díjat dr. Takács István. A Hévízi Szent Lukács idősek otthona igazgatója Dallos Rita vehette át a Zala megye szociális gondoskodásáért díjat kimagasló és példaértékű munkájának elismeréséül. Tóth Sándorné vehette át a Zalai Pedagógus díjat a nevelés, oktatás és a tehetséggondozás területén kifejtett áldozatos munkájáért, példaértékű társadalmi kulturális szerepvállalásáért. Major Veronikának ítélték oda a Zala megye sportjáért díjat, a keszthelyi sportlövő, a futócéllövészetben elért kiemelkedő eredményeiért, junior világbajnoki aranyérmeiért érdemelte ki a díjat. Szintén Zala megye sportjáért díjat adományozott a közgyűlés a megyeszékhelyen működő ZTK FM Vasteke klubnak. A közgyűlés Zala megye fejlesztéséért díjat adományozott Tar Lászlónak, a Nyugat-Balatoni Turisztikai Nonprofit Kft. Ügyvezetőjének, Zala megye turizmusának fejlesztésében végzett kimagasló tevékenysége elismeréséül. Szintén Zala megye fejlesztéséért díjjal ismerték el Musics Róbertet, az Imro Nonprofit Kft. Ügyvezetőjének, a megye gazdaságának, idegenforgalmának fejlesztéséért, a fenntartható fejlődés és a klímavédelem elősegítéséért ítélték oda az elismerést. A tavalyi évhez hasonlóan Vonyarcvashegyre került a Zala György díj. Az előző évig kitüntetett testvérét, Major Lajos Fafaragót ismerték el a magyar népi és katolikus hagyományokat megjelenítő alkotó munkásságáért. A közgyűlés Zala megye címere emlékplakettet adományozott Jóné Baranyai Tímeának, aki hivatástudattal, szakmai alapossággal, empátiával végzi munkáját a keszthelyi életfalvodában. Zalai civil társadalomért és nemzetiségekért díjat ítéltek oda Szűcs Imre plébánosnak, aki elfoglaltsága miatt később veszi át elismerését. Az évente elsedékes hagyományos rendezvényen dr. Kövér László, a Magyar Országgyűlés elnöke mondott beszédet. A házelnök hangsúlyozta, fontos, hogy egy közösség elismerje azokat, akik munkájukkal, kitartásukkal hozzájárultak a közösség fennmaradásához és épüléséhez. Zala megyében szerencsére rengeteg ilyen tiszteletre méltó és elismerésre méltó ember van, született vagy éppenséggel nem is született, de itt dolgozott, itt bontakoztatta ki azt a talentumot, amit a jó Istentől kapott, úgyhogy számomra ez megtiszteltetés volt, hogy a mai ünnepi közgyűlésen én is hozzájárulhatom ahhoz, hogy
Márfiesek urat méltóképpen köszöntessük, üdvözölhessük itt Zala megye tiszteletbeli polgáraként, díszpolgáraként, de hát a többi Zala megyei kötődésű, vagy éppen itt dolgozó kitüntetetről is nyugodtan név szerint meg lehetne emlékezni. Zala megye számára jelentős fejlesztéseket, beruházásokat vett számba beszédében a megyegyűlés elnöke. Dr. Pál Attila kiemelte, a gazdaság fejlődéséhez és a versenyképességhez infrastrukturálisan készen áll Zala megye. Az M76-os autópályának a megépítése az folyamatban van mintegy 170 milliárd forint értékben. Zalaegerszeget kétszer két sávon köti össze a Sármerréki repülőtérrel és az M7-es autópályát érinti. A másik autópálya fejlesztése a megyében az M70-esnek a kétszer két sávúvá válása, ahol a Budapest és Koper válik így teljes mértékben kétszer két sávon járhatóvá. És hát hazai forrásból 40 milliárd forintnál többe kerül, és mindenki tudja már, hogy Zalaegerszegen, Zala megyében valósul meg a járműipari tesztpálya, ahol önvezető járműveket kísérleteznek és tesztelnek később, és az 5G telekommunikációs rendszer próbája is így történik meg. Nem elfelejtendő, sőt örömteli hír, hogy elkészült a Zalaegerszeg-Rédics-Lendva vasútvonal megvalósíthatósági tanulmánya. Így gyakorlatilag a kormány előtt az a döntés, hogy a tervezések elkezdődhetnek. Az ünnepségen belül Attila színművész mondta el a zalai kötődésű Csordás János a Szülőföld lelke című versét. Csonka Boglárka, a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem növendéke pedig népdalokat adott elő, a Harangláb Népzenei Együttes pedig kalotaszegi dallamokat szólaltatott meg az ünnepi díszközgyűlésen. Szeptember 30-án vasárnap idősek napi ünnepségre várják a szépkorúakat Hévízen, a Városi Sportcsarnokban. A 16 órakor kezdődő rendezvényen Régi Mániáim címmel Kautsky Armand színművész és Udvarhelyi Boglárka énekművész műsorát tekintheti meg a közönség. Október 1-én hétfőn kezdődnek az Országos Könyvtári Napok egyhetes programjai Hévízen is. Hétfőn 10 órai kezdettel dr. Fűzfa Balázs irodalomtörténész tart rendhagyó irodalomórát, kedreggel pedig Sohonyai Edit ifjúsági író önismereti előadása várja az érdeklődőket. A hét további programjait megtalálják képújságunkban, honlapunkon és Facebook oldalunkon is. Október 2-án kedden a Zene Világnapja alkalmából az I. és Gyula Általános Iskola növendékei és tanárai adnak koncertet a Városháza dísztermében. A program 19 órakor kezdődik. Hé, hey, gyertek! Figyú, figyú, gyertek! Oké, láttam! Kint? Egy szörnyet! Tüzesen érkezett az égből! Olyan hangja volt, hogy... Távozz tőlem! És aztán bam! Így felrepített, én meg persze... Aztán megláttam a lényt, amiről úgy tudtam, hogy nem létezik, csak a mesében. Neked milyen picike lábad van? Úristen, ez egy apró láb! Ne, gyere vissza! Nem láttad? De, láttam. Nem. De igen? De hogy? Láttam. Azt, ami nincsen. Vondd vissza ezt a mesét, és mondd el az igazat. Ez nem mese. Igazat mondok. Mi hiszünk neked. Bicsi? Üdvözlünk az ALP-ben. Azt jelenti, aprólább létezik, pupákok! Bizonyítékokat gyűjtünk az aprólább létezésére, és íme a tekercs, a titkos tudás feljegyzésére fantasztikus dolgokkal tölthetik meg. Bizonyíték? A semmire? Én láttam, amit láttam, és bebizonyítom! Várj! Már elment. Szent hósipka! És ott van! Be kell mutatkoznom! Szia! Én... Na hát, milyen kis jó pofa vagy? Apró láb. Valami kiesett belőled. Don't stop
leszel a mozikban?